Guten Morgen! Ma van egy kis hátizsákunk. Ma van a születésnapom. Ma van a szülinapja. Nem, nincs. Mai napom, bocsánat, csak valami ráragadt a seggem. Gyere ide vissza. Szóval a mai napon lesz az, hogy előkészülünk a castingra holnap. És izgulok, ami azt illeti. Szűri, ez a második része annak, hogy a barátnőm nem hagyja, hogy megcsinálják egy vlogot. A mai napon el kell mennünk kinyomtatni a szöveget, amit kaptam, hogy tanuljak meg. És tegnap jöttünk haza este a Balciról, pontosan ezért, hogy... Nem, tegnap előtt? Jó, tök mindegy. Lényeg, hogy pontosan ezért siettem haza, hogy ma csak erre szentelhessük a napot, és gondoltam, levlogolom nektek, hogy hogyan készülök fel egy castingra. Régen volt már castingom, új, friss, zamatos, és nagyon-nagyon izgatott vagyok, mert amúgy folyamatosan felkészülünk erre. Úgyhogy a mai napon elmegyünk kinyomtatni, és utána elmegyünk edzeni, hogy holnapra minden tökéletesen menjen, hogy megjegyezzenek, és tudják, hogy ott a Lady, hogyha van egy műsor, amire épp keresnek valakit, ott a Lady, és ez eléggé fontos a számomra, hisz álmom, úgyhogy, ja, izgatott vagyok, ez egy csodás nap lesz, nézzétek, milyen gyönyörű az idő. Look at this, ennél csodálatosabb nem is lehetne ez az idő. Te igen, kisbabám. Nézzétek meg, milyen gyönyörű a kis teraszunk. I love this. Nekik menni fogok egy szárítót. It's hurting my eyes. It's just, na mindegy. De szeretjük a szomszédőinket, mert eddig nem volt problémánk senkivel, és tök fajn mindenki. Kincsem, a repúznál légy. És nézzétek meg, azt a kosztót a kisbabám még nem takarította fel. Szegény Juan. Ő Juan, vagy Jorge. Négy gyönyörűek már ezek a növények. It's just... Mennyire szétnyílt, mennyire boldog, mennyire... It's just a vibe. Kizárt a barátnőm. Úgyhogy nincs rajtam short. Úgyhogy... this is exciting. Köszönöm kedvességet, hogy beengedtél. A lényeg, hogy öltözünk fel. Nem akarok hajat mosni, mert akármennyire is vészes ott fent a helyzet, edzeni megyünk, és ott pedig el fogjuk rontani. Úgyhogy nem mosunk hajat, de megpróbálok egy olyan stílt összeállítani, amihez nem szükséges az, hogy frissen legyen mosva a hajam. Kívánjátok szerencsét. Okay, szóval felöltöztünk. Most már mindjárt másabb, mint a reggeli arc. Ez a napi szett. It's so pretty, és bakancsa, cause you know the vibe. Felvettem ezzel egy pici shortot, mert nagyon-nagyon rövid ez a szoknya. Úgyhogy yes, és most menjünk, mert nagyon-nagyon kevés időnk van. És vagyunk. Köszönjük a Rebeka! Szép a kép? Szép. Melyik a finom ez? Szar. Még az időben. Nyilván, amit te választasz, ez mindig jó. De ez meg neked jobban be fog jönni, mert édesed. Nekem csak azért nem ízlik, mert édes. Szeretem. Ez meg kicsit savanykásabb. Hadd mondjam el, hogy ez a mozzarellás, paradicsomos biznisz, amit itt ettem. Annyira finom volt, hogy csodálatos. És én egy lattét iszom, friss tejjel, a kedvesem pedig kapucsinozik, mert
Véletlenül kapucsinót kértem, utána visszamondtam, de addigra már megcsinálták, úgyhogy most kapucsinót iszik a kedvesem, és egy nagyon finom limonádét is, this one. Ez apres lime-os, ez pedig marakujás, amit magamnak kértem. Nézzétek meg, és ez a menü, like ez a menüjük. Ide ki vannak rakva, és ott van kis mellettük a nevük, úgyhogy ez egy nagyon cuki hely. Nyilván nem a legdiétásabb a világon, de boldogság. Boldogság hormon tervet legalább. Úgyhogy ezt még egy 5-6 percet itt chillelünk, és utána megyünk edzeni. Egyszerre gacsintottunk. Jó estét kívánok mindenkinek, hihetetlen, de elérkezett az első adás a rég nem mondhatom el, miből. Oh my god. Szóltak a kedvenceitek. Kinek sikerül majd, az csak is önökünk. Tudj viszi a táblát. Van egy közönséget? Igen. Csicajos a közönségünk ugyanúgy, hogy igyekszem minél hangosabban beszélni, tehát szó szerint kiabálok az út közepén. Most. Ez jó volt? Nem, még egy kicsit drámaisabb van. Most! Jó! Most itt hagyom a kisbabámat, mert ő valamiért jobban szeret a kocsiban várni. Szeretlek, megyek edzeni, találkozunk egy óra múlva. Szeretlek nagyon. Itt addig a kávémat, ha szeretném. Magamra önt. Hola! Kivel találkozom itt Hannival! Úgyhogy pár hét múlva meg együtt megyünk is Prágra, Horvátországba, úgyhogy bulizni is fogunk, de most addig gym time, girl! Imádom, imádom! Na, Vivi? I'm a Terminator! Most kértünk egy poké... Ja, de hogy is nem poké... Tudjunk az Oriental Soup House-ba, és kértünk egy levest, meg valami jázmér rizses, sertésúsos bizniszt, kért a drága szerelme. Én pedig egy csirkés levest, és azt Elviterre kértük, hogy otthon megedjük, és go home, mert tanulni kell. Itt mi történt? Összeért. Te nem azt mondtad, hogy meg fogsz tanulni percikával lenni? Hát de próbáltam fogni. Ezt igen. Stabilan, és ezt még így hozzá. Oj, de hügyi! Még egy utolsó szor. Mutasd, hogy fogod. Mutasd így a kamer. Nem okay. Tudom. Nem kell az ujjadat bedugni a közepére? Odahúzni. De várj, de szerintem egyen feljebb kell. Na, mit gondolsz? Van a kis kajánk. Én ezt nem értem, te kaptál a levest is? Nem, én eleve csak levest kaptam, és azt kell beletennem a levesbe. Szerintem ezt így bele kell tolnom ide. Az a gyubi. Ez itt a csirke lé. Ilyen ecetes. Lábszagú, mint a koktélod. Neked lábszagú? Ezt mind
kell beleraknom a levesbe. Ez itt... Mi? Ez mi? Én ezt nem értem. De letörj. Szokjuk még, barátkozunk az ázsiai kajával. De eddig Zsolti, az egyik barátunk elvitt minket a múltkor egy ázsiai étterembe, és a kaja nem volt jó, viszont annyira gyönyörű volt az étterem, hogy csak azért vissza akarnék menni, hogy megnézem, mennyire gyönyörű volt az étterem. Kért? Duolingo. Ki ez a Duolingo? Ki ez a Lingo Duo? Duodelingo. Nézzétek meg! Itt van neki egy kész ilyen, egy hol ilyen, és ő lingodózik. Duolingózik. Duolingolingodomózik. Kész ilyen van neki, érted? Sőt, és neki Duolingo. Kevesebbet beszél. Duolingo? Na, az biztos, kincsem. Az biztos. Így most már megérted. Fűtojás. Jaj, de cukik, olyan kis picike. Van benne még babcsíra, és van benne csirkemell, és zöld hagyma. Öt napja. De figyelj már, egyrészt amúgy a levesemhez kanálja. Ennyire már adod a pálcikát, kincsem. De várja. Vagy várj, lehet ezt kellett volna ide átöntenem amúgy? Na várj, megpróbálj. Ne. Most már van két levesem is. Továbbra sem értem, miért villával leszem, de hát... Hozzá a kanalat. Nem, mindjárt hozok én magamnak, te csak egy ilyen kis babám, végre elszáll. No, mi a mor? Köszönöm. De figyelj már, én is kaptam pálcikát. Én most nagyon a sötétben tapogatózok ezzel. De most meg az, ami itt van, azt akarnám idebe. Na várj, kell nekem koriander. Kétféle ember létezik, aki nagyon szereti a koriandert, és aki ki nem állhatja a koriandert, és akik szeretik a koriandert, azok általában nem szeretik a petrezselymet. Akik meg nem szeretik a koriandert, azok meg petrezselyemmel helyettesítik. Úgyhogy, this is so fun, nem? Te. Megy bele a citrom! Tubig. Tudjátok, miért ilyen szép a mi kapcsolatunk? Mert az én szerelmem a legnagyobb rajongó. És hogyha... Igen. Nem? De hogy nem? Hát az vagy jó. Szép vagy, egyetlen mázit, egyetlen mázit, aki szép vagy. De szóval visszatérve, azt hittem, hogy ezért ilyen jó a kapcsolatunk, de hát... You know. Te csak azt hiszed, hogy azért jó a kapcsolatunk, mert rajongok, érted? Nem. Én azt mondom, hogy azért ennyire szép a kapcsolatunk, mert te vagy a legnagyobb rajongom, / legnagyobb támogatom, tehát bármi. Nézzétek meg! Ezt nem hiszem el! Eszünk! Mi a mor? Eszünk! Katasztrofikok. Mindig ezt csinálja, ha jókat próbálok mesélni amúgy róla, csak mondom. És ez mi? Ez valami eszen? Hú, ez jó. És ez mi? Ez csípő. Úgyhogy el kell kezdenünk már tanulni. Ez, hogy többet számba beszélek, ez borzasztó. Hány óra van? 6. 6 óra? 6 óra van. És kedvem. Na jól van! Elég a szerelmeskedésből. De az első év, az július 29-től számít, szóval nem szeptember 10. Mikor jöttél össze? Az évforduló. Írjátok meg kommentbe, hogy szerintetek az évforduló mikortól számít. Mikor megismertétek egymást, vagy mikortól összejöttetek? Nem, mert van egy csomó ember, aki nem is emlékszik arra, amikor ismerték meg egymást. Nem? Most nem tudom. Nem lehetem.
Tehát ez az imádnivaló brigád lesz a közönségem. Ó, még egy gyerekkori pülisie is ott van. Tehát nagy a tét. Nagy a tét. Hogy ő erre azt mondja, hogy ezt elfogadja. Úgyhogy szurkoljatok. Nagy a tét, mert a legjobb közönségem van ever. Jó estét kívánok! Jó estét kívánok! Jó estét kívánok! Jó estét kívánok! Most már a parkolás nincs leállít. Mondjuk mondhatom ezen a hangon is, hogy jó estét kívánok! Ez borzasztó, értem magja, jó. Jó estét kívánok! Közön közön is. Jó estét kívánok! Ez is szar. Jó. Akkor... Tehát már itt elakadtunk. Jó, szóval. Jó estét kívánok! Harba jövök! Első sója. Első élő sója. Első, ezt még fokozni. Ez jó. Ez tetszett. Hiszen egyedül önökön múlik. Úgyhogy szavazzon. A szavazást elindítom. Most. Mindenki szavazott? Most kell ismertetnem a szavazás részleteit. Részleteit? Részleteit. Várjál, felt is így. Légy nagyon őszintén, nem baj, hogyha megbántasz, nem baj, hogyha sírva fogok itt toporogni, akkor is légy őszinte, elvárom, mint a barátnőm, hogy légy őszinte. Még akkor is, hogyha fáj, talja volt. De miért? Be kell nyomni. Előkészítettünk mindent, úgyhogy most jöhet az alvás, és szurkoljatok holnap reggel. Nagyon izgulok, de úgy érzem, fel vagyok rá készülve. Megtanultam mindent, amit kell. Elmondtam legalább 3000-szer. Ja, bízunk a legjobbakban. Úgyis úgy fog történni, ahogy történnie kell. Na jó, jó éjszakát, gyermekeim! Morgan, reggel 7 óra van, és... lenni, vagy nem lenni? Abszolút, de még nem ébredtem fel. Irány, hogat mosni? Kell menni, de én beírtam 9.30-ra, hogy 9.30-ra már, hogy azt higgyem, hogy 9.30-ra kell ott lenni, és ezért 9-re érjünk oda, hogy időben ott legyünk. Nem, valójában 10-re kell ott lenni, és 9.30-ra vagy időben ott, de ja, én csak nem szeretnék átkösni. Oké, ez a végeredmény. Kicsivel másabb, mint ahogy az előbb láthattatok, amikor felkeltem. És ja, még van kb. 3-4 óránk, hogy elinduljunk, úgyhogy nagyon korán van még, és addig le fogok ülni és még tanulni. Gondolom, hogy szép, jó nagyok a szemeim, a szemöldökömet szeretem jó erősen megcsinálni, alapozó on point.
highlighters on point, és látjátok, ez mi? Ez mi? Miért? Miért? Az egész arcomon nem látok semmit. Ez mi? Ez Murphy törvénye. De tudjátok mit? Rajtam nem fog ki. Tudjátok mit? Engem? Ez csak motivál, hogy jobb legyek, hogy még több krémet vássak, hogy eltüntessem ezeket a mackokat. Nem, hogy ez nem krém, ez csak valami olyasmit ettem. És 5, és 6, és 5, 6, 7, 8. Na jó, most már ide az ideje tanulni. Bácskali! Eljött az idő, indulás van. Let's go! És vissza is tértünk. Hát hadd meséljem el nektek, hogy mi történt. Aver, először is azt érzem, hogy jól sikerült. Azt érzem, hogy klasszul ment. Izgultam, és eleinte tök jó volt, mert olyan feladatokat kaptam, amik a könnyebbek. Na hadd mondjam el nekem, a nehezebbek mentek a legjobban. Azt érzem, hogy magabiztosnak magabiztos voltam, izgultam, de én mindig úgy vagyok vele, hogy az izgulás szerintem jó. Ha valaki izgul valami miatt, az azt jelenti, hogy fontos az a dolog számára. Úgyhogy mindig így álltam hozzá, még hogyha felállni kellett a suliban, akkor is, és ennek örülök. Én ezt nem egy hátrányként fogom fel, hogy izgultam. Azt érzem, hogy jól sikerült. Az arcokat, amiket láttam, azok mosolygós arcok voltak. Szerintem meg voltak elégedve a ruhámmal, a megjelenésemmel, a hangommal, a kiállásommal. Ami klassz volt, az, hogy már útközben felhívtak telefonon, amikor mentem oda, hogy figyú, indulhatsz előbb is, mert hogy te leszel az első. És mondom, ja jó, én 3 perces ott vagyok. Azt mondja, ja, tökéletes, akkor várlak. És amint megérkeztem, mehettünk is, indult a mandula. Nem volt időm túl gondolni, ami szerintem nagyon klassz. Eri szokásosan a háttérben a tányérokkal játszik, de a lényeg, ez egy pozitív élmény volt nagyon, meg izgalmas is, tehát a végén már le se akartam jönni. Hadd legyek még egy kicsit, adjatok még egy feladatot, hadd csináljak még valamit, mert ez annyira klassz. Mindig azt mondják, hogy az az utolsó nap az életedben, amikor dolgoznod kell, amikor azt csinálod, amit szeretsz. Ennyi lett volna a casting vlogom, hogy hogyan készülök fel, láthattátok amúgy, hogy milyen hangulatingadozásokon megyünk keresztül, és amúgy mondom, azért, hogy bemenjünk, és akkor már le is tudtuk. De ugyanakkor hiszek abban, hogyha valamit igazán szeretnél, azért meg kell dolgozni, és azért meg kell tenned mindent tőled telhető. Természetesen nincsen, hogy tökéletes, nem is baj, de igyekszem a saját magam legjobb változatát kihozni. Talán ezzel zárnám ezt a adásvlogot, remélem, hogy tetszett. Hogyha tetszett, akkor ne feledkezz el feliratkozni, hogy láss hasonló tartalmakat, és hát ja! Szerintem jövő héten találkozunk megint. Ugyanis itt a hétvége, és klassz programok várnak rám. Úgyhogy vigyázzatok addig magatokra. Köszönöm, hogy megnéztétek ezt a vlogot. Legyetek jók, és mindig menjetek az álmaitok után. Tényleg, ne legyen semmi, ami hátráltathat titeket. Nekem meg életem szerelme. És hogyha van mellettetek egy jó, szerelmes pár, akkor azt értékeljétek a lehető legjobban, mert hogy nekem ez a lány itt a legnagyobb alapom, az biztos. Meg ti. Mua! Adios! És találkozunk jövő héten. Ciao, baby! Erre vártam. Végre hangoskodhatsz, mi?